reggeli személy. Haraszti Miklós a vendégünk. Jó reggelt kívánok! Nem is kell mondani miért, azért most így hát elég erős reflektor vetült a közmédiára. Részben ugye van ez a Blokád című film, részben van az, hogy hát csodák történnek ott, részben visszavettek a költségvetésükből ez a tragédia értéket, azt hiszem 2,5 vagy akár 3 milliárddal is csökkentették a megszorítások miatt, de hogy ezt mind félre söpörte ez a csodálatos hír, amit a mai Magyar Nemzetben találtam, az SZDSZ-es modell újra él. Nem mintha azonosítanám Haraszti Miklóst az SZDSZ-szel, de hát mégiscsak jeles képviselője volt ennek a kezdetek kezdetén, úgyhogy azért valami rálátásod van, gondolom, erre a dologra. Ha más, hanem a modellre. Igen, az SZDSZ-es modellen gondolkoztam. Én nem gondoltam behunyom a szemem, nem nézem meg a megfejtést, hát mi történhet. Tehát csak nem egy liberális párt alakult, vagy bárki így. Vagy egy párt éppen szétveri magát. Vagy éppen magával vitat. Hát ez furcsa, mert ezen sokat gondolkoztam, hogy mi a jobb, az a stratégia, amit ugye a Fidesz alkalmaz, hogy itt mindenki egyetért mindenkivel. Mindig mindenben. Annyira egyetértenek, hogy ugyanazok a szavakkal mondják el a dolgokat. Vagy az, hogy, és ezt nem hiszem, hogy ugye nyilván itt voltunk a rendszerváltás után, azt se tudtuk, mert hány méter, hogy azt gondolta egy párt, hogyha ezeket a vitákat nyilvánosság előtt folytatja le, hogy a szavazók értesülnek az álláspontokról és a kompromisszumokról, az talán segít. Mondjuk felnőtt szavazók esetében ez segített volna, de hát itt meg ugye mi volt? Hát ezek mindig vitatkoznak. Hát ennél még rosszabb volt a helyzet, mert mindenki a maga szavaival beszélt, és mindenki ennek következtében úgy volt érzékelhető, hogy mást mond. Sőt, a saját gondolatait mondta el a saját szavaival. Ez volt az oka. Hát, Istenem. Ez volt az oka. Pokol. És ez a modell újra él? Nem. Hát nem. Sajnos nem ez él, hanem mint azt megtudom egyébként ebből a cikkből, amit a Munkatársunktól nevű szerző készített egyébként. Ők a központban ülnek, úgy hívják őket a Munkatársunktól Béla, a Munkatársunktól Lajos, tehát ott ilyen sokan vannak, hogy mi is ez most. Tehát itt az történt, ugye, hogy hát mint kiderült, a Márki-Zay kampányába bekerültek ilyen támogatói pénzek, ez annyira fantasztikusan újdonság volt a cseléd sajtó számára, hogy erre teljesen komoly cikksorozatot alapoztak, de a lényeg az, hogy a rendszerváltáskor az SZDSZ volt az a párt, aminek a legjobb kapcsolatai voltak tengeren túlon, a lehetőségeiket részben ellenfeleik besározására, részben kampányforrások gyűjtésére használták. Hát igen. Szóval ezt meg most is ezt csinálják egyesek, ugye? Innen jött a dollár baloldal, nagyon szórakoztató szóösszetétel, amit nem tudom, tehát ez is sokáig ülhettek rajta ott a Rogánék, hogy ezt kitalálják. Szóval ez az SZDSZ-es modell szerintük, hogy valaki... Hát ez az, de elsőbb, ami az, hogy baloldal. Igen, az egyébként nagyon szép, mert ezt kifejtette nekem egy kedves fideszes szavazó, hogy mindegy, hogy a komcsik liberálisnak álcázzák magukat, szociáldemokratának. Nem, a diplomások azok voltak, mind komcsik. Tehát komcsik voltak csak diplomával, és ezt már maga Orbán Viktor, akinek a pártja előbb lépett be a liberális internacionáléba, mint az SZDSZ, és erre akkor nagyon büszke volt, és az egyetlen olyan párt, Fidesz. Bocsánat, hadd fejtsem azt ki, hogy az egyetlen olyan párt volt, de tényleg, amelyik dollárokat kapott, konkrétan Soros Györgytől. Az úgy volt, hogy Soros György valóban támogatott disszidens értelmiségieket, úgynevezett másként gondolkodókat, ez a hosszas magyar fordítása volt ennek az angol szónak, ösztöndíjakkal, amik egészen furcsa módon a legtöbb későbbi vagy akkori SZDSZ-es vezető pont 88-89-ben kapott, mert úgyhogy nem is voltunk sokan itt a konkrét SZDSZ alakulás és rendszerváltás idején. És akkor nagyon hivatalosan az Open Society-ben közölték ezekkel az emberekkel, hogy vége ennek, mert történik a rendszerváltás. Egyetlen egy kivételt fog tenni, az Open Society Foundation. Ami fontos, hogy olyan, hogy Soros Alapítvány olyan nem volt, ez volt a Soros György Alapítványnak a neve, hogy Open Society Foundation. Így van, ami lélegeztetőgéptől, gyógyszerig, tankönyvig, stb. És ez a Fidesz lesz az egyetlen kivétel, mert ők annyira fiatalok, úgyhogy ők kaptak ilyen sokszorosítógépeket, és konkrétan ösztöndíjakat, és pénzeket,
és ez volt az egyetlen párt, amit a rendszerváltás folyamán ők támogattak. Tehát a kérdés az, hogy ez baloldallá teszi-e a Fideszt. Igen. Hát, hogyha... Ha dollár, akkor, ha dollár, akkor közismert, hogy akkor baloldal. A liberálisok ugye álcázott komcsik. Igen. És ugye a Fidesz hát meglehetősen közel járt a liberalizmushoz annak idején. Lehet, hogy nem voltak liberálisok, csak úgy tettek, én elhiszem. Hát úgynevezett radikál liberálisok, illiberálisok voltak. Szemben az SZDSZ-el, amelyek egy nagyon komoly baloldali vonulata valóban volt. Soltót Illiáék szokták ezt szimbolizálni. És a SZETA társasága. De hát ugye a rendszerváltással ez mind bement a kapitalizmusba, innen is tudjuk, hogy baloldal. Hát minden szempontból egyébként én is magam is azt gondolom mindig, amikor eleinte emlékszem, a Cegléd Zalival így próbáltuk, én legalábbis én is, meg ő is mindig próbált elmagyarázni, hogy a liberális mit jelent. Tehát, hogy nem a baloldalt jelenti. Lehet valaki az, de hogy alapvetően ez nem a... De mindegy, mert hogy a Fidesz szavazó az egy hát hogy is mondjam, hogy finoman legyek, elkötelezett ember, nem tud ilyen apró részletekre figyelni, hogyha nem egy tömb az ellenség, a baloldal, a migráns, vagy nem tudom, akkor szétszóródik a figyelme. Tehát, hogyha Magyarországot mondjuk egyszerre támadná ugye Brüsszelből az a brutális, rettenetes, nem tudom, szankciók, amik vagy igazából nem ránk irányulnak, de mégis nekünk fájnak, és mondjuk a migránsok, akkor kész, a fókusz szétesne, úgyhogy egyszerre mindig csak egy valaki támad minket, és mindenki baloldal, aki nem mi vagyunk. Igen, szóval ha ez a modell él, akkor ez érdekes. És azt kell talán gondolni, hogy nem ez a modell él, hanem hát mondjam, hogy Közép-Ázsia az a modell él. Én nagyon sok, ugye médiaszabadsággal foglalkoztam az EBSZ-be, és utána számos választási missziót vezettem posztszovjet köztársaságokba, és ott történt meg minden választás előtt, hogy felfedezték, hogy bizonyos pártokat, bizonyos jelölteket ki kell zárni a választásból, mindig ugyanezzel a módszerrel. Az ellenség külföldről finanszírozott. Konkrétan ez a dolog, amiért ez a sebnyalogatás folyik, ez a dollár baloldalizás, az történt, hogy volt egy stop soros törvény, amelyik szó szerint orosz modell alapján annak a bevallására kényszerítette volna a pártokat, vagy a civil szervezeteket inkább, hogy kapnak külföldi támogatást. Tehát ugye konkrétan jogi téglából fölhúzott új berlini fal, ugye ez volt a lényege, nincs olyan, hogy együtt vagyunk a világon, és nincs olyan, hogy a civil társadalom támogatja a másik civil társadalmat. És ezt nagyon konkrétan utána végigvitték minden közép-ázsiai köztársaságba. Csak el kellett ezt a dolgot törölni, mert az Európai Unió nem szerette, és ez egy Európai Unió bíróságának a döntése volt, hogy ez a törvény nem fér össze az európai értékekkel. Úgyhogy most ez a sebnyalogatás folyik, hogy valahogy visszaépíteni ezt a jogias berlini falat, amely megtiltja azt, hogy civil szervezetek és pártok a világban éljenek, és kizárólag a Mészáros Lőrincnek és a többieknek szabad jaktozni, és olyan pénzeket szerezni, amelyekből jaktozni lehet. Na, de ezt nem, azt nem a Soros adta. Az orosz pénz jó pénz, vagy a kínai pénz jó pénz, tehát azért álljunk meg. Tehát itt csak az van, amit ugye azt mi mindannyian tudjuk, hogy a nyugati világot a kommunisták irányítják, akik néha kereszténydemokraták, néha annak álcázzák magukat, ott onnan csak rossz pénz jön. Hát az egyértelmű orosz pénz, az úgy, az rendben van. Szóval kivégeztük ezt az SZDSZ modellt, vagy pedig benne vagy nyakig? Egyetlen ne ugráljunk ezen tovább, hiszen azért sokkal izgalmasabb kérdések vannak itt, ugye pont a Blokács film kapcsán merült föl bennem, a film kapcsán nem, mert azt nem néztem meg, de nekem tényleg elég volt így a kritikákat elolvasni, illetve a mostani Magyar Nemzetben is azt a veretes sorokat, amik azért hát megragadták a szívemet, mert
én azt gondolom, hogy valamiért az a téveszmeél a Fideszben, hogy az, hogy Antal József megítélése még mindig nem a megfelelő, tehát még mindig nem kapta meg azt, ami igazából államférfiként járna neki. Én emlékszem, ott voltam, az a szörnyű, és hát én láttam azt a fajta, most az egész MDF-ről mondom, azt a furcsa ilyen poszthortista totyogást, ami annyira végtelenül kínos volt, hogy én le is léptem 1991-ben a kiváló országból egy kis időre, hogy így összeszedjem magam, és hogy elhiggyem azt, hogy ez az ország egyáltalán létezik, az egy kicsit messzebbre kellett mennem, de hogy egy ilyen Antal József kép, vagy szoborfaragás van, azt mondja, hogy Serész Zoltán alakítja a miniszterelnököt, akinek szembesülünk emberi nagyságával. Pont. Kínos szembesülni. Igen? Hát, de még mennyire. Mindenesetre, hogy tehát nyilván ez alapján, amit így elolvastam, hogy viszonylag közepes, ami jó színészeket használó propagandafilmről van szó. Sokkolhatlak. Hogyne? Én megnéztem. Igen? Megnéztem. És benne filmet. Van Hann Endre? Nem. Mert én abban bíztam, hogy ő mindegyikbe benne ebben lesz. Ebben is benne. Oh. Ebben Antal van benne, és Göncz főleg. Uh-huh. És ilyen apró hamisítások így mennek sorba el. Elsősorban például azt a híres memorandumot, amit Bibó István fogalmazott, és amelyben az ENSZ-t és a nagyhatalmakat és a Szovjetuniót kéri, hogy ismerje el Magyarország különleges státuszát, semlegességét, és garantálja, hogy Magyarország lojális lesz, finlandizálva fogja magát viselni, meg Ausztria módon fogja magát viselni. Óne Zsanér Antal Józsefnek tulajdonítja a film. Bibó István neve elő nem fordul. Szóval ezt a monstruózus hamisítást, ezt próbálja először eladni, utána azt, hogy ezt Göncz Árpáddal együtt ők csinálgatták, gépelgették, és tulajdonképpen inszinuálja, hogy Göncz Árpád földobta Antal Józsefet az ávónak, mármint a kádárista ávónak, igen. Akit bevittek, agyba főbe verték, magánzárkába fölmosták, mint a mindenesti amerikai börtönfilmben, ugye? És ezzel folytatódik. Utána pedig a taxisblokád meghamisítása következik, ugye, ahol szárnyal a fantázia. Szárnyal a fantázia, és ugye az nagyon hasznos, ezt tényleg nem realizálta akkoriban a magyar nép, hogy Antal József ez alatt végig kórházban volt, és az első operációja volt a rákja miatt. De ez ugyan nagyszerű dolog, hogy onnan telefonon tudott adni néhány utasítást a tárgyaló delegációknak, amelyeket azok nem tudtak hasznosítani, de azért kapcsolatban volt velük. Az azonban, én úgy érzem utólag, hogy ez a pizsamás interjú, amivel ő befejezte ezt a bujkálást tulajdonképpen, szóval egy demokratikus országban azt mondja, a miniszterelnök beteg, hogy előző nap azt közölte a kormánya, hogy nem lesz áremelés. Következő nap áremelés volt, majd kórházban, és erről semmit nem tud a közönség. Az nem járul hozzá a dolgok tisztázásához. A pizsamás interjú az hozzájárult. Az egy nagyon emberi dolog volt. Az egy döntésként van ábrázolva a filmben, és ez helyes, hogy levetkőzi a lelki egyenruhát, és pizsamában fog beszélni arról, hogy gondol. Ez jó volt. Szóval érdekes dolgok is vannak a filmben, de kibogozhatatlan a hazugságok közönéből, szóval. Göncz Árpád csak simán egy ilyen bohóc a filmben, vagy inkább egy gonosz bohóc? Ő egy gonosz önző, ugye az a másik hamisítás is elő van adva, hogy ők együtt elmentek Oroszországba tárgyalni, én nem emlékszem, hogy mikor mentek el együtt Oroszországba tárgyalni. Hát november 4-e után valamikor. És ott Göncz Árpád azt kéri Antal Józseftől, hogy ne vesse föl olyan nagyon radikálisan a varsói szerződés kérdését, amit Antal József keményen visszautasít, és fölveti. Tehát
tehát hogy mondjam, úgy viselkedik, mint ma Ukrajna, és Göncz Árpád úgy viselkedik a filmben, mint ma Orbán Viktor. De ezért nem kap bónuszt, nem kap ezért semmiféle dicséretet, ha pedig neki lesz igaza, mert képzeld el, az is benne van a filmben, hogy az oroszok elzárták az olajcsapot büntetésből, amiért Antal József pedzegette a Varsói szerződés kérdését. Ez egészen hihetetlen történetek vannak. Ezért ment föl a benzinára. Ami megint úgy szól, mint hogyha Orbán Viktornak igaza lett volna Göncz Árpád képében, de ezt megint nem ismerik el neki, hogy ezt az óvatosságot, hogy nem kell az orosz medvét ingerelni, mert elzárja az olajcsapot. Ez Göncz Árpád vonala a filmben, de ottan alamusziságnak és gyávaságnak van beállítva. Lehetséges, ez egy olyan a sorok között kell olvasnunk ezt a filmet? Tehát, hogy megjelenítették benne Orbán Viktor, elrejtették Göncz Árpádban? Így van. Oh. És aki nem tud sorok között filmet nézni, az vesse magára. Hát megtanultunk, tehát mi állandóan a sorosok között olvastunk meg, szóval ez így mindig... Nem, ezt most már felejtjük, de most újra meg fogjuk tanulni. Nekem megy egyébként. Én néha még a magyar nemzet publicisztikájából is kihallom a segélykiáltást, hogy megpróbál üzenni különböző dolgokat nekünk. Pont 56 kapcsán egy több helyről is ezt hallottam, hogy elárult minket a nyugat, hát ilyenkor tudjuk, hogy magunkról beszélünk, most mi vagyunk az a nyugat, aki elárulja éppen Ukrajnát. Tehát itt nagyon finom rejtett utalások vannak itt a megszállásokban. Maga a miniszterelnök is ugye erre célzott. Igen, szóval a hatalomnak való totális odaadás, mint segélykiáltás, és légy szíves, vedd észre, hogy hát ilyet normális ember nem csinál, tehát bajba vagyok. Igen. Tehát nem gondolod, hogy azért vagyok ilyen hülye, mert ilyen hülye vagyok? Nem, hát ez nem, egy segélykiáltás a részemről. Hát igen, normális vagyok, mint te, tehát bajba vagyok, légy szíves, gyere, segíts. És látom mögötte a Putyin embereit, akik így gyakorlatilag így a kabát zsebbe tartott pisztoly, a kényszerítik ezekre a miniszterelnököt. Hát megértem, egyébként nem is értem, hogy miért nem érkezett még segítség neki, de hogy részben azért téma a köztévé, vagy a közszolgálat ebben a filmben érintőlegesen, de hogy egyébként meg állandóan, és hogy most végigolvastam direkt, hogy alakult a helyzet. Én emlékeztem rá, na de például, mit tudom, kiestek egy nagyon fontos szereplők, mint Ragács Elemér, tehát például mondom, tessék, ilyen is volt. Egy-két tévéelnök kizuhan nekem, de az nagyon furcsa, hogy tulajdonképpen a köztévé, leginkább köztévé a rendszerváltás előtt években volt, ez alapján az derült ki számomra, hogy ott azért mindig ment valami izé. Vagy nem volt pénz, és az volt a baj, vagy azért nem sikerült közszolgálni, vagy másért. Hát ez ugye folyamatosan romlott. Itt ugye az történt, hogy volt egy felkészülés arra, hogy köztársaság leszünk, polgári demokrácia leszünk, és hogy ehhez független, pártoktól független köztévé tartozik. Uh-huh. És ugye még ezelőtt volt egy választás, Antal József megnyerte ezt a választást, és utána egy paktumot ajánlott, aminek a része volt hát az, hogy ezt megcsináljuk, ezt a független köztévét. Jelentem bűntudattal, büszkén, hogy ez az én fogalmazásomban került be a paktumba, és hát az nincs benne a filmbe, meg nincs benne a köztudatban, hogy Antal József nagyon-nagyon számított a Szabad Demokraták Szövetségére, hogy esetleg semlegesíteni tudja már akkor a csurkaféle radikális szárnyát. A saját jogszárnyától jobban tartott. Amelynek a rendszerváltása egyetlen egy szóból állt, hogy kettőből ide a média, bocsász, három, ide a médiát. És hát az, hogy ez a megállapodás része lett, ez nagyon rosszul esett. Másnap, amikor május elején nyilvánosságra hozták a megállapodást, aminek a része volt a kormányozhatóság helyreállítása, kétharmados törvények számának a csökkentése, és így tovább, akkor egy Sejem Gombolyító nevű budai épületbe összehívták az MDF aktívát, és a tetemre hívták Antal Józsefet, és
ott megüzente Csurka István és a többiek neki, hogy ha ezt vissza nem csinálja, akkor neki annyi, nem kap többet tapsot a frakcióba, és meg lesz buktatva. És attól kezdve ez volt a médiaháború. Antal József, aki annyiban polgári demokrata volt, hogy frakció alapon épülő parlamentarizmus képzelt, ahova amikor bemegyek, mint miniszterelnök, akkor meg kell kapnom ennek az egész frakciónak a támogatását, különben bukik a kormány. És hát ez alatt a nyomás alatt ő új és új és új támadásokat indított a megállapodott vonal ellen. És két évig építettünk egy totálisan konszenzusos médiatörvényt. Kulin Ferenc dicsőségére elmondom, hogy annak ellenére, hogy például ő neki ez volt a stílusa, hogy végre kell hajtani ezeket a fölrövő utasításokat, de érzékeltette, hogy azért látja, hogy mi a norma, és kidolgoztuk. És a médiatörvény 92. decemberére konszenzusosan, minden oldalúan bebiztosítva a függetlenséget, megszületett, és akkor elment a miniszter. Illetve nem született. Ez most egy el nem mondott történet, amit mesélek, mert ez valahogy nem fér bele az új egyetemi tankönyvekbe, de a lényeg az az, hogy elment az igazságügyi minisztériumba, amelynek a feladata, hogy a végül parlament elé terjesztendő szöveget előkészítse. És Barsai igazságügyi minisztertől visszajött a kulturális bizottsághoz a szöveg, amely mindössze a csúcs helyeken volt megbuherálva, tehát az addig konszenzusos tévéelnök választás, rádióelnök választás, nem tudom, mi volt ORTT akkor, vagy mi volt éppen a legfőbb. Nem volt még akkor igen, az 95-ös sztori. Így van, igen. Ezeknek a megválasztása olyan értelemben konszenzusos volt, hogy természetesen a miniszterelnök akarata nélkül nem lehetett kinevezni főnököt, de a miniszterelnöknek figyelembe kellett vennie a többiek véleményét, és abból kellett valahogy összehozni és válogatni. És ezzel az jött volna létre, hogy egy tulajdonképpen jó médiatörvény mechanizmusa forog egy valójában teljesen kormány irányított a homlokzat mögött. Tehát az alakult volna ki, mint szegény köztévéből most a média tanács alatt. És hát emiatt az egyharmadot túllépő ellenzék akkor ellene szavazott ennek a törvénynek, majd a kormány is ellene szavazott, és az a Guinness Book of Records történet jött létre, hogy egy két évig előkészített törvény egyetlen szavazatot se kapott. A kormány távol tartottam, ahogy mondják, ezt tartózkodott. Tartó, és a többiek meg nem szavaztak. A többiek pedig a kétharmados részeknél nem szavaztak. És hát az igazság, hogy ez egy kudarc volt. Szóval én tanulmányban akár zokogtam, mert annyira jó lett volna, ha ez a törvény létrejön, és egy egész, ugye a Magyarország akkori híréhez méltó éltanuló független köztévé jött létre, ami még a Nyugat-Dél-Európában sem volt mindig szokás, az egyedül Németországban és Észak-Európában volt szokás, hogy tényleg független a köztévé, és még ott is állandóan, ugye nem is beszélve Olaszországról, vagy ilyesmi, de a lényeg az, hogy ez megbukott. És ez egy kommunikálhatatlan kudarc volt akkor. Én ugye, mert az is kommunikálhatatlan, hogy egy valójában kormánytévé indul átalakításnak, ahogy megtervezték, és az is kommunikálhatatlan, hogy nem szavazzuk meg a törvényt. És ez olyan rapid módon jött ugye ez a pucsa, Barsai féle pucsa törvény ellen, hogy nem lehetett kommunikálni. Na de 94-től MSZP-SZDSZ kormány, kétharmad, négy-öt-harmad, nem tudom, rengeteg. Itt a lehetőség, hogy megteremtse hát ez a szövetség. Hát akkor megteremtették, én abban már nem voltam benne abban a parlamentben. Igen. Megteremtették rengeteg kompromisszum alapján, a millió kurátor, stb. Alapján minden párt kapott. Aztán az egymás után következő kormányzati lelépések után alakult olyanná, hogy de nagyon hosszú ideig
úgy volt, hogy a rádió köztudottan inkább fideszes, a televízió inkább koalíciós, így van. Aztán az az igazság, hogy tehát ez még azután is így volt, hogy a Fidesz kormányra került, és megbukott. Ugye még azután is gyakorlatilag, hát a 2006-os ugye hazudtunk éjjel, hazudtunk nappal show, amikor azt a közrádió hozta nyilvánosságra. Is. Az hát ugye nem, elég sok szerkesztőségben megérkezett a motoros sok, nem futár. Nem olyan sok, a közrádió. Én úton voltam vonaton, amikor talán éppen Bőzsöny Ferenc elmondta, hogy nem, Papp nevű bemondó. Lehetséges. Mondta el, hogy 6 órakor rendkívüli fontosságú hírt fogunk közölni, hogy garantált legyen a hallgatottsága ennek a hírnek, hogy hazudtunk éjjel, hazudtunk nappal, vallotta be Gyurcsány Ferenc a pártja titkos ülésén, vagy zárt ülésén. Na, tehát a lényeg, hogy ez sokáig még mankóval, de elment függetlennek ebben az értelemben, hogy ide egy műsor volt, oda egy műsor, ide egy csatorna, oda egy csatorna, és aztán 2010 után lett a dolog teljesen de én benne voltam egyenirányítva. Értenem, az egyikhez szeretnék egy lábjegyzetet fűzni, én addig a pillanatig nem fogom hitelesnek tartani Gyurcsány Ferenc bármelyik megnyilvánását, amíg ez a konkrét ügy tisztán és fehéren nem áll előttem. Az összedi beszéd kiszivárogtatása, az egész hát történet. Engem az kevés érdekes. De igen, mert hogy azt gondolom, Az az érdekes, hogy nem mondott le. Csak ennek a levét isszuk. Egy demokráciában, amikor egy miniszterelnök bevallja a pártja zárt ülésén, hogy hazugsággal nyerte meg a választást, és az kiszivárog, nem érdekel, hogy hogyan szivárog ki. De, engem igen. Akkor lemond. Mert jövőre nézel fontos információt. Akkor van, lemond, mert polgári demokrácia. Én akkor egész véletlenül egy olyan albérletben laktam, ahol Lendbe Ildikó szomszédja voltam. És ez persze természetesen állandóan felmerült minden részről, és ő azt személyesen mondta, hogy igenis a Gyurcsány Ferencben ez abszolút benne volt, hogy ő lemond, mi legyen, hogy legyen, tehát ő ezt így abszolút így fenntartott ezt a lehetőséget, és akkor igenis úgy ítélte meg a állítólag a többség, hogy ebben a mostani helyzetben, tehát 2006-ot írunk egy ilyen egészen furcsa szituációt, most jobb, ha marad, mert most akkor inkább az van, akkor most úgy fog feltűnni majd, mint aki vállalja a felelősséget, és ez beáll. Tehát, hogy ez nem volt, tehát nem azt történt, hogy azt mondta, hogy Gyurcsány Ferenc. Azok is hibásak, akik ezt elfogadták. Hát bizony, elfogadom. Azok is hibásak, akik ezt elfogadták, tehát gyakorlatilag szinte mindenki azon az oldalon. Ez a polgári demokratikus konszenzusépítésnek, annak a lehetőségnek a megcsúfolása volt, hogy szabad megbukni egy polgári demokráciában, mert nem kell félni attól, hogy soha többet nem jön vissza, mert forog a színpad. Mert forog a színpad, és ez a lényege a történetnek. És hát ez nagyon nagy hiba volt. De Megyesi Péter előtte már megbukott, később Gyurcsány Ferenc megbukott, jött Bajnai, Gordon, buktak meg sorba, tehát ez annyira nem volt. Itt az időzítés volt szerintem tényleg hibás, hogy ezután a botrány után túl sokáig lehetett őt ott látni a színpadon, és nagyon sokáig lehetett erre felépíteni egy olyan tiltakozási hullámot, ami végül is a Fidesz által szervezett, hát, és tudatosan irányított. Ez a dolog logikusan tovább ment, ugyanis ha valaki ma elolvassa az Összödi beszédet, amelyet igenis lehet bizonyos értelemben igazságbeszédnek nevezni, de van benne egy nagyon nagy füllentés. Magába a beszédbe. Uh-huh. Az, hogy azt mondja a végén a miniszterelnök a hallgatóságának, hogy most menjünk tovább, csináljuk meg ezeket a reformokat, és hogyha egyszer nem kellek nektek, akkor én teljes csöndben lelépek, és majd baromi jó könyveket írok. Írok egy baromi jó könyvet a bal oldalról. Bármiről. De nagyon jó könyvek. És a lényeg az, hogy ezt az ígéretet nem teljesítette. Amikor a pártja végül is mégis lekívánt mondani róla, akkor frakciót alapított. Aztán, amikor a következő választáson bejutottak, akkor ketté szakította a pártját, megduplázta ezzel
a központi erőteret, vagy a köccsei központi erőteret, éveket tett bele a központi erőtérbe azzal, hogy megduplázta a baloldalt, és attól kezdve semmi másról nem szól a dolog, hogy mikor lesz legalább fele akkora az ő általa egyesített baloldal, amilyen akkoriban a baloldal volt, tehát a 40%-nak a fele, a 20% már majdnem el van érve, és már csak az ő pártja van. Hozzátenném, egyébként most megújul az MSZP. És csak azt akarom mondani, hogy akkor még mindig istenes lett volna, hogyha ez az ígéret be van tartva, és jó könyveket kapunk. Nem vagyok ilyen tápdiagnózisok híve, de hogy azt gondolom, hogy azért Gyurcsány Ferencnél politizálása egyfajta ilyen politikai Tourette-szindróma. Tehát így áll a háttérben, nem akar politizálni, és akkor egyszer csak előreugrik, maga sem tudja miért, és politizálni kezd. Tehát én azt gondolom, hogy ez nála nem egy tudatos cselekvés, hanem egyfajta tényleg, mint a Tourette-szindrómában ez a fajta önkéntelen káromkodás, egyfajta ilyen kényszer. Nem, egy kétségtelen Orbán Viktor mellett ő az egyetlen olyan figura a magyar politikában, aki fegyelmezett pártot tudott csinálni. Igen. És de mindig ez volt a vágya, és az egész, tulajdonképpen az egész 2006-os dolog, ez a oda-vissza, ennek az eszeveszett, úgynevezett szociális népszavazásnak az elfogadása, amelyel a Fidesz támogatottságát először vitte túl messze az 50%-on, és így tovább. Ez annak a következménye, hogy ő mindig egy maga alá akart egy pártot, nem egy pártot akart szolgálni, hanem maga alá akart egy pártot. Ketté szakította, amikor ezt nem kapta meg, megcsinálta a fegyelmezett pártot, és most halad nagyon fegyelmezetten előre, mondom, afelé, hogy az úgynevezett baloldal nem sokára ki tudja, talán a fele nagyságát is eléri a valahai baloldalnak, amivel teljesen reménytelen maradt természetesen, de Gyurcsány Ferencnek van pártja. De mi az oka annak egyébként, hogy valóban ez a két figura, Orbán Viktor és Gyurcsány Ferenc mellett nem nőttek ki azok a figurák, akiket akartunk. Azért az ő reflektoruk fénye nem olyan erős, hogy abba elhalványul mindenki, tehát a lehetőség adott volt, de pont az SZDSZ-nél tapasztaltam azt először, hogy igazából aki akar, nem képes rá, aki képes, nem akar. Tehát, hogy ott volt az, hogy na jó, hát akkor ezt bocsánat, de ezt a belpolitikát én kihagynám. Beszélhetünk erről, az SZDSZ egy kicsit. Az SZDSZ egy igen, a klasszikus értelmiségi párt volt. Mi profik voltunk a jogok megteremtésében, honosításában, de a joghézagok hasznosításában egyáltalán nem. Az a média háború például arról szólt, hogy rákényszeríteni mindenkire, pedig az SZDSZ-en kívül senki nem akarta, hogy önkorlátozó hatalomgyakorlás, médiagyakorlás legyen, hogy minden második gondolatunk, tehát tulajdonképpen minden első gondolatunk az legyen, hogy bármit csinálunk, azért hagyjuk meg a forgószínpad lehetőségét, a függetlenség lehetőségét, a hatalom megosztás lehetőségét, a konszenzus lehetőségét, és ezt senki más nem akarta. Ezt akkor lehet csinálni, ezeknek a dolgoknak a megpatkolását, a kihasználását, az ebből való hatalomépítést, hogyha nagyon nem akarjuk ezt. És hát abból, amit látunk, azt látom, hogy Orbán Viktor és az ő legsikeresebb epigonja ebbe utazik, de hát Orbán Viktor viszont átalakította tényleg 2010 után az egész hatalmat. Hogy? És ennek ellenére a pártok vadlibaként húznak be ebbe a parlamentbe, és szolgálják ezt a látszatot. Hát de pont azért, mert a képességes emberek kiszálltak, akik észrevennék ezeket a csapdákat, azok már nincsenek benne a pártpolitikában. Igen, és azok hol vannak? Hát különböző... A civil társadalomban. Igen, vannak. Ott van. Az értelmiség oda vonult. Hát de hát fantasztikus. Hát ott, ugye ha nézi a szónokokat az ember ezeken a civil tüntetéseken, és azt kívánja, hogy bár már pártjaik lennének. Hát nem kívánja azt, de értem a gondolatot. De úgy kívánja, hogy azért, de ők meg nem kívánnak a maiak mellé beszállni. Hát erről beszélek. Tehát akik meg bekívánnak szállni a maiak mellé, azok elfogadják azt, ami ma van. Igen, csak hogyha a know-how, a tudás, a lehetőség, a szakértelem a civileknél van, az emberek viszont pártokra szavazhatnak, akkor azért darabig nem javul a helyzet.
Nem, de nem kell nekik még pártalan. Ami most én nagyon boldog voltam, annak ellenére, hogy volt egy ilyen déjà vu érzésem, enyén szóval, körbenforgás érzésem, hogy ugye pontosan ugyanezen a téren, a Műegyetem előtt 13-ban ugyanezért tüntettünk az oktatás miatt. Ám, és ugyanazok. és ugyanazért. De több tízezernyi fiatal volt jelen, és az egyetlen az rengeteg civil szervezet, amelyek mind elmondták, hogy együtt akarnak működni, de az egyetlen céljuk a szolidaritás, működő szolidaritás fölépítése. Tehát eközben a pártok egyébként Gyurcsány vezetésével mivel foglalkoznak, belehúznak a széthúzásba. Ugye ezzel foglalkoznak, hogy belehúznak a széthúzásba, eközben a civil társadalom együttműködést és szolidaritást épít. Ha valamiből kijöhet, valami ebből kijöhet. Igen, csak ott már azért széthúzás nem értelmezhető az ellenzéki térfélen, hisz nem maradott senki a Gyurcsány Ferenc pártján kívül. Igazából persze vannak... Hát nem, hát ott ő árnyék kormányt alakít, az LMP visszaesik Schifferbe, és senkivel nem akar együttműködni, mert most az egyedül menés ideje van. Az LMP visszalép Schifferbe? Az LMP visszalépett Schifferbe ennek az Ungár Péternek a vezetésével, mert megint azt mondja, ami annak idején ugye a Schiffernek volt a hitvallása, hogy ugyan nem szeretjük az Orbán kormányt, de nem vagyunk hajlandók senkivel együttműködni, aki szintén nem szereti. Ez korrekt. Tehát ez egy korrekt alapállás. Én vártam, hogy eljut ide. És most az LMP megint eljutott ide, és a többiek pedig együttműködni vágynak, de hát nagyon, jó, nagyon, azt tudjuk, hogy nagyon kicsik. Nagyon de a valóság kicsik. Ezzel szemben nagyon az, hogy nagyon nehéz széthúzni már ott, ahol ilyen nagyon kevesen vannak. Bár ugye azt tudjuk, hogy a magyar embernek sikerül háromból is csinálni. És ez nagyon pontos diagnózis. Ott nincs széthúzás, ahol nincs semmi. Ugye? Ott megszűnik. Ott összefogás megszűnik. Van. Igen. De nem, az sincs. Igen. De hogy... De... Erre filozófus koromból rá is. Igen, ezzel kétszer nem léphetünk ugyanabban a filozófusba. Ez van, ez az alaptanulság, amire rá kellett jönnünk. Különösen egyébként a rendszerváltást követő SZDSZ politizálást figyelve, ahol azért a címerbita volt, ami számomra azt az üzenetet hordozta, hogy el innen. Tehát azt egyszerűen nem, ezt én tényleg... Tehát, ugye, igen, az egy nagyon... Ott mindenki derült a jövőre nézve szerintem elég pontosan. Emlékszel a Fidesz álláspontjára a címervitában? Nem, na azért próbáltam felidézni, és ez nincs meg nekem. Szabad szavazást engedett. Az Orbán szabad szavazást engedett a Fidesz 20 valamennyi képviselőjének. Az intenzigensebb... Tehát ugye ott volt a Kossuth címer, ami a 56-nak a címere volt, a koronátlan köztársasági magyar pajzs, és azt az Antallék koalíciója megkoronázta, a Fidesz szabad szavazást engedett, és nem tudom, az SZDSZ-en ki... Volt még... Ja, Kisgazdák... nem tudom, nem emlékszem, hogy ahogy akkor már Tordján már kiléptette akkor a Kisgazdapártot a koalícióba, amire az Antal, minden az Antal beléptette a képviselőit a koalícióba, nem kis pénzért, és erre nem emlékszem, de arra emlékszem, hogy ez hatalma, ugye, hogy tulajdonképpen egy élet célja volt a demokratikus pártoknak, hogy visszajussunk a Kossuth címerhez és az 56-os intranzigens címerhez, és nem. Megüzentük a... Az Orbáni 56 értelmezések szerintem még vár ránk néhány. Tehát én azt gondolom, hogy nem szakadt vége itt, de egyre... Érdekes, nem emlékszem, hogy a... Egyre dózsalászlósabbak. Hogy az SZDSZ-en kívül mi volt a címervitában a pártok álláspontja. Igen, ez nekem sem ragadt meg. Az MSZP akkor eléggé apró párt volt, azt kell, hogy mondjam, ugye akkoriban az MSZP álláspontja. Lehet, hogy ők nem királykodtak. Ők biztos nem királykodtak, igen. Tehát ők is a Kossuth címer mellett. Ugye három magyar köztársaságnak volt címere. Kossuthénak, a 56-nak, és utána a nagyon rövid ideig tartó 45 utáni demokrácia.
És ezt az új parlament elutasította. Ugye ezt a hallgatók azon jelentős százalékának, akik fogalmuk sem volt, hogy mi volt, akkor éppen a rendszerváltás előtt ott volt egy nagyon egészen döbbenetes, ugye nyilván a szovjet címer emlékeztető szocialista magyar címerünk nekünk, ami ócskapiaszokon még felelhető, ez a műanyag változat, amik az iskolatermekben voltak kitéve. Emlékszem, mi volt az újítás 56 után benne? Nos, mi volt? Egy nemzeti pajzs volt benne, tehát addig valamilyen teljesen szovjet történet volt, és akkor kicserélték a hármas halom nélkül a magyar nemzeti címerre, és azt betették a közepébe, de egyébként ugyanúgy kalászok által napsütött, fölkelő szocialista nap által megsütött mezők egyik oldalon, és munkásöklök talán a másik. Azt oldalon. Azért nem gondoltam volna akkor, hogy ennyi évvel a rendszerváltás és a Szovjetunió felvonulása után kérjük felvételünket a Szovjetunióba. Tehát most, mintha éreznék egy ilyen jelentkezési szándékot, hogy esetleg látjuk, igen, kezd megalakulni újra, és ha lehetne most, nem maradnánk ki belőle, mert a múltkor is hogy jártunk, hogy nem lehetünk a nagy Szovjetunió boldog tagja. Egy percünk marad nekem. Már egyetlen, ugye ott a fő utca elején van ez a szovjet KGST banka. Igen. Nemzetközi, amiből minden más ország már kilépett, mi vagyunk belelépve még mindig. Gyanús. És annak ellenére, hogy ez egy szankció lett volna, hogy azt elküldjük, azt mi nem küldtük el. Tehát itt ez volt a belépő. De nem is értjük, miért kell elküldeni. Ezt most nem fogjuk önöknek kifejteni, hisz lejárt az időnk, bármilyen döbbenetes. Haraszti Miklóssal beszélgettünk, EBSZ megfigyelő, SZDSZ alapító, stb. És felsorolhatatlan rengeteg címe van, de hogy arra egy szót sejtettünk egyébként, ami a témánk lett volna, de ez meg sokkal nem, jobb ez volt. Ez nekem újdonság volt, hogy nem valamiről beszéltünk, hanem beszélgettünk. Ez nekem nagyon kell, mert én nagyon szeretem, amikor te beszélgetsz. És a hallgatók meg imádják, remélem imádják, de akármennyire is imádják, ennek most a végére jártunk. Mi persze folytatjuk a Haraszti Miklóssal továbbra is, de hát ezt önök sajnos már nem hallják, úgyhogy nagyon szépen köszönöm, hogy itt voltak. Én is köszönöm.